Egyik napon meg voltunk szorulva anyagilag, egyik ismerősömmel beszéltem, hogy nem tudna tőle fát venni, azt meg alig a fát eladtam neki, azt mondta, hogy mehet a dolog, hogy annyival ki tud segíteni. Aztán közben elkaptak a rendőrök. Felháborítónak tartom ezt az ügyet. Itt Borsod-Bótán nem nagyon van lehetőség munkára, ugye, mert ez egy kis falu. Itten vagy alkalmi munkán dolgozik az illető, vagy éhen hal, úgymond. 84-től dolgozok 2000-ig, úgyhogy közben 10 évig bányász is voltam. 2000-2001-ben azótától nincsen úgy munkahely. Akkor volt az pont, hogy a páromnak nem volt jövedelme, csak én kaptam 28 000 forintot, és a családi pótlékot kaptam 26 000 forintot. Ennyi pénzből nem bírtam megélni. Apám megkérte azt egy személyt, hogy nem segítene rajtunk, ki segítene, mert nem volt itt a ennivaló, innivaló, ilyenek. Azt akkor ez az egy személy azt mondta, hogy jó, megveszi a fát, 3000 forintért. Elindultam az erdőre, két fiam szó nélkül jött velem, hogy segítsenek rajtam, mert hogy ne kilódjak úgy egyedül. Mentünk utána, én az öcsém, ha már ki volt vágva, már ott volt több, már nagyon régóta. Abból daraboltam, azt úgy behordtuk ide az udvarba, szállába, hasszúkat hoztunk. Itthon bemétereztem a fát is. Este fele, úgy 8 óra felé vittem volna ismerősömnek a fát taligával. Kapuba pont beértünk a kapun, azt egyből odaállt a hátunkra a rendőr. Azt a rendőrök megfogták, megálltak, ránéztek a fára, egyből ránk tették a bilincset. Ott álltunk egy kis időt, utána jöttek még egy jó pár kocsi rendőr, azt bevittek minket először Ózra, Ózra ott voltunk vagy 2 óráig a fogdán. Engem kihallgattam egy gyerekeket is, de a kisebb korú gyerekem ilyen diszlexiás. Utána meg aláírattak velem egy papírt, nem tudom, hogy mit írtam alá, csak adták elém a papírt, hogy írjam alá, vagy 3-4-szer kellett aláírnom. Úgy gondolom, hogy ő hozzá kellett volna valaki, aki vagy ügyvéd, vagy az anyja, vagy valaki legyen mellette, mert ő nélküle papírt nem írhatok volna alá, és nem hallgathatták volna ki. Azt jóval visszabetettek a fogdára, utána elvittek minket Miskolcra. Miskolcon 3 napig ott tartottak bent, utána 3 napon múlva lehoztak ide az Ózdi bíróságra. És ilyen gyorsított bírósági ügyel a 3. napon megkaptam a büntetést. A Gyuszi kapott 39 000, de mivel 3 napot ült, azt levonták belőle, úgyhogy 35 000. Milán kapott 19 000, de mivel 3 napot ült, úgy lett neki is 15 000 forint. Meg plusz az erdészet 30 000 forintot küldött ki. Fizetgessük lassan az büntetést, de az véget még volt még egy kihallgatás régebbi ügyből, abba aput. Bűnösnek ítélték kiskorú veszélyeztetései. Először szavasértésként indult el ez az egész eljárás. Utána a nyomozó, aki ezt az ügyet vitte, feljelentette az apukát kiskorú veszélyeztetése ügybe. Még abból is kaptam külön 1 év börtönbüntetést, de 2 évig fel van függetve, ha az alatt az idő alatt csinálok valamit, akkor le kell ülni. Számított az, hogy kiskorú a fiam, mikor bejelentette a rendőr. Akkor miért nem számított, amikor bevitték őket 3 napra, én nélkülem hallgatták ki. Se ügyvéd, senki nem volt mellette. Akkor nem számított, hogy kiskorú? A segítségét kértem, mert már azt nem hagytuk annyiba. Egyből ügyvédet kértünk melléjük, mert ha nem kérem, akkor le is ültetik őket. Itt alig a fájért kapni ilyen büntetés, hogy 70 000-re megbüntetni egy 5 tagú családot, azért ez már nonsens.
Ugye nekik erre nincsen pénzük, hogy kifizessék, mivel az apuka dolgozik, hát alkalmi munkán, ami 2-3 ezer forint naponta, amit megkeres. A Gyulát én már nagyon régóta ismerem. Egy nagyon becsületes embernek tartom én legalábbis. Anyám még próbálnak a jóra vinni, meg arra is megyek, hogy legyen szakmám. Arra neveltem a gyerekeimet, hogy tanuljanak. Van egy 7 éves kislányom, most kezd iskolába, első osztályba. A 17 meg a 19 éves fiú azok most akarnak még tovább tanulni.